Jó napot! Hello, szia! Hát itt idehozni? Sok szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket Malacpercre epizód. Az Awesome volt olyan drága, és elküldte a DT2 Pro nevű rollerét, ami itt helyezkedik el előttem, és mint látható, ez nem egy kicsi gép, kapásból 40 kg, ami hát ugye a doboznak a mérete, hogyha kiszedjük belőle a bizbaszokat, akkor is marad 34-35 kilós tömege ennek a cuccnak. Viszont ez egy komolyabb roller, mint amit mondjuk előzőleg teszteltünk. Ez egy teljesen más szint, és természetesen árban is teljesen más képvisel. Ez egyébként azt jelenti, hogy 1200 eurós ára van neki hivatalos helyről, de van kuponkód, amivel egy picit lehet belőle csökkenteni, viszont értelemszerűen azért ez nem a tömegek rollere, már csak azért sem, mert attól függetlenül, hogy ez ugye drágább is, ezzel együtt viszont hát meglehetősen erőteljes, ezért aztán nem való ez mindenkinek, viszont aki relatív biztonságosan tudja használni, meg van valamennyi tapasztalata, az nagyon fogja szeretni ezt a gépet. Szerintem azzal kezdeném, hogy elmondom gyorsan, hogy miket tud így papíron, elég sokat. Ez egy kétmotoros cucc, 1100 wattos van a hátsó és 1100 wattos van az első kerékben, ezek összedolgoznak, nem muszáj, de ha akarod, akkor összedolgoznak. Van egy peak teljesítmény, 2912 watt, hogyha éppen rövid időre kell a maximális teljesítmény, akkor ennyi tud leadni. Egyébként pedig van benne egy 23,6 amperórás aksi, ami 52 voltos, tehát magasabb a feszültsége, mint általában az ennél olcsóbb rollereknél, és 10 hüvelykes defekttűrő abroncsokon gurul, amelyek ilyen bütykös terepgumik, 3 inch szélesek, tehát hogy tényleg ilyen masszívak. Hidraulikus fékeket kapott, ami mindenképpen örömteli, van egy egész jó kijelzője, van NFC-s kulcs hozzá, illetve még RTG-et is lehet beletenni, ha akarod, nincs beépítve gyárilag, neked kell betenni ide az első lámpa mögé, ami azért praktikus, mert ehhez egy ilyen speciális csavar kell, amivel ezt ki tudod csavarni, és akkor van ott egy hely kifejezetten az RTG-nek, oda ezt be tudod tenni, és akkor onnantól kezdve ugye hát valamennyi lopásgátlásod is van. Ami még fontos, hogy 2 töltőcsatlakozója van, de csak egy töltőt küldenek hozzá, azzal 12 óra feltölteni az akkumulátort, ha 2 töltőd van, akkor ez csak 6 óra lesz, szóval ilyen szempontból is oké. És mint az látszik, ez is egy C-futóműves, előfordított C-futóműves futómű, hátul pedig ugye van egy sima rugó, de alapvetően az van, hogy ugye ezektől én mindig fázom egy picit, mert sokszor van az, hogy az ilyen rollerek instabilak, de ez az Awesome DT2 Pro, ez rohadt jó, tehát hogy ez nem akar kirántani a kezemből a kormányt, nagy sebességnél sem, úthibáknál sem, gödröknél, köveknél, buckáknál, semmilyen körülmények között nem akar engem megölni, szóval ilyen szempontból annak ellenére hát meglehetősen biztonságosnak éreztem, hogy tényleg nagyon-nagyon erős, és nagyon gyorsan lehet vele menni. Na, minden további szócséplés helyett idehozom a kamerát, és megmutogatom, hogy mit tud a gép. Oké, baloldali markolat, igazából egész jó, egyrészt tök jó, hogy ilyen lukas, ami azt jelenti, hogy nem feltétlenül izzad rá annyira a tenyered, mint amennyire egy nem lukasnál ráizzadhatna. Van itt egy hidraulikus fékkarunk, és a másik oldalon szintén, de maradjunk itt, mert itt van még egy-két érdekesség. Egyrészt ugye ide föl van szerelve egy furcsa kezelőszerv, amit burjánzik nekünk. Ennek ugye a legegyszerűbb része a duda, de van itt egy ilyen kétmotoros, egymotoros kapcsoló, ez a DDM nevet viseli, ez a Dual Drive motor, és van mellette egy index kapcsoló, amit itt ugye jobbra-balra tudsz izgatni, és igazából ez az egyik hibája a rollernek, hogy hát hiába van rajta az index kapcsoló, ha az index kevésbé látszik, ezt mindjárt megmutatom, csak ahhoz be kell kapcsolni a masinát, amit viszont ezen az oldalon tudunk megtenni. Ilyenkor ugye feltámad a kijelző, most nem sok látszik belőle napfényben, de látjátok, hogy igazából azért nem látszik rajta semmi, mert kell az NFC-s tag ahhoz, hogy föléledjen, és akkor van valamennyi, ami talán látszik a kijelzőből. Na és akkor ilyenkor, hogyha én megrántom az indexet, akkor itt hátul, itt villog valami, ezt lehet mondani, valami villog. Messzebbre megyek, hogy lássátok, hogy mennyire látszik a villogás. Hát ennyire látszik a villogás. Jó, most telibe veri a nap, de inkább felkapcsolom a másik oldalt, és ott az egy kicsit árnyékosabb, hát ott jobban látszik. Ugye ott villog az index, ha távolabb megyek, akkor ennyi látszik belőle. Ugye a működtetésnek a lényege az, hogy amikor elhúztad, akkor még egyszer el kell húznod, és akkor kikapcsol. Tehát nem úgy, mint a kocsiknál, hogy így visszahúzod, hanem még egyszer ugyanannyiba az irányba elpöccinted, és akkor kapcsol ki. Oké, ezen az oldalon van egy ilyen egyszerű kezelőszerv, ezzel lehet bekapcsolni a gépet, és lehet váltani a
nézetek között, ami ugye a teljes megtett út, vagy az aktuális utad. Itt van egy plusz-minusz gomb, amivel ugye az 5 fokozatú sebességet lehet változtatni. Ha hosszan nyomod ezt a felső gombot, akkor bekapcsol a lámpa. A lámpa egyébként ennél a rollernél itt van fölül, látjátok. És egyébként most szerencsére látszik valamennyire, hogy van egy ilyen lilás csík itt elől, ami folyamatosan világít, akkor is, hogyha a lámpát egyébként nem kapcsolod be, és ennek van egy ilyen oldalsó párja, ahol az Awesome felirat világít lilán, és ugyanez megvan a másik oldalon is. Szóval a világítás szempontjából nem állunk rosszul. Hát azért látunk ennél jobb belső fényszórót, mert ez egy nagyon fókuszált fényt ad, tehát hogy nagyon egy pontba világít, nem terít eléggé, ezért kifejezetten arra fogsz csak látni, amerre mész, de hogy mondjam, tehát azért nem annyira gáz. Na most amit még érdemes tudnotok róla, hogy itt ugye van egy kis kallantyúnk, ez szolgál arra, hogy ha te összecsuktad a rollert, akkor be tud akasztani a hátsó lábtartóba, és akkor meg tudod emelni, már ha elég jó erőbe vagy. És egyébként pedig azt lehet látni, hogy ez úgy rendesen meg van csinálva, ugye el vannak vezetve rendesen a kábelek, be van bújtatva oda, ahova kell, ki van bújtatva onnan, ahonnan ki kell bújtatni. Ugye itt van a 2-ös töltőcsatlakozó, ami ugye arra jó, hogy 2 töltővel tudjad egyszerre tölteni, úgyhogy neked fontos, hogy gyorsan feltöltődjön. Ez a hátsó lábtámasz, ez nagyon kényelmes, a trepni széles és hosszú, abszolút komfortos rajta lenni. Gyárilag fönn van ugye ez a hátsó sárvédő, ami egy műanyag elem, erre ne álljál rá, és ugye itt van hátul a lámpánk, ami kicsike, de alapvetően praktikus. Amit nagyon szerettem, hogy adtak hozzá ilyen porvédő kupakokat, amiket rá lehet tenni így a csapágyak végére, ez mondjuk tök praktikus, és adtak hozzá még fehér kesztyűt is, hogy ha esetleg így menőn akarsz kinézni, miközben rollerezel, akkor azt is biztosít hozzá az Awesome, illetve ugye itt van egy ilyen kitámasztó, ami kicsit rövidke, és elég könnyen előre dől. Szóval, hogyha nem teljesen egyenes talajon rakod le a rollert, hanem egy picit lejt, akkor előfordulhat, hogy eldől. De egyébként azt mondanám, hogy ez korrektúr. Összerakva, nincs neki különösebb hibája, nagyon masszív, nagyon strapabíró, széles, nagy, erős. Tényleg ez egy oké gép így külsőre. És ami nekem ugye nagyon fontos, és mindig beszélek róla, az ugye a stabilitás is az első futómű. És ugye ez is egy ilyen fordított C futómű, de ez rendesen van megtervezve, tehát mert szerintem ezen a képen is, amit most láttuk, azon is látszik, hogy ugye nem akar aláfordulni a kerék, hanem rendes utánfutása van, ahogy annak lennie kell. Szóval tényleg azt mondom, hogy ez egy korrekt masina, és igazából hát már külsőre is sokkal bizalomgerjesztőbb, mint amennyire mondjuk egy korábbi nemrég tesztelt rollernél ezt tapasztaltam. Elmondom, milyen mele venni. Kapásból azzal kezdjük, hogy összesen van 6 fokozatod, mert van Eco, Sport, meg Race fokozat, és ezt külön tudod kapcsolni a single motornál, meg a dual motornál is. A dual motorra általános közlekedés mellett nem feltétlenül van szükséged, akkor fogod kapcsolni, hogyha nagyon meredek helyekre mész, akkor kell az extra erő, vagy ha nagyon gyorsulni akarsz valamiért, nem tudjuk, hogy miért, akkor szintén jól fog jönni, de egyébként single módban is bőven elég dinamikus ez a gép. Az van, hogy ha te Eco-ba használod, akkor ilyen 20-25-tel fogsz vele menni, egy gramba se gyorsabban, és akkor nagyon finoman adódható ez a mutatóujjas gázkar, amit ide fölraktak nekünk. Egyébként most ki van kapcsolva a Zero Start benne, de ugye van egy szervizmenü, hogy a 2 gombot egyszerre megnyomod, akkor jutsz a szervizmenübe, abban pedig vannak bizonyos beállítások, és az a jó hír, hogy a kézikönyv is nagyon korrektül elmagyarázza ezeket a beállításokat, tehát elmondja azt, hogy hogyan tudod a kijelző fényereit növelni, elmondja azt, hogy az elektronikus féket hogyan tudod mindenféle fokozatok között állítani, be lehet állítani, mennyire legyen a maximális sebesség, gyárilag 100-ra van rakva, hogy semmilyen korlátod ne legyen, de visszaveheted magadnak, hogy olyan kedved van. Ha nem szereted az NFC-s bigyót, de mégis szeretnéd valamivel védeni a rolleredet, akkor lehet neki jelkódot is beállítani bekapcsolásnál. Tehát egy csomó minden benne van ebben a szervizmenüben, hogy be tudsz állítgatni, de gyárilag így minden általában egy középértékre van hozva, és igazából az úgy nagyjából rendben is van. Például azt is be tudod állítani, hogy mennyire legyen vehemens az első elrugásnál a gyorsulás, amikor ráállsz. De én szerintem az a 3-as szint, ami be van állítva, az nagyjából oké. Ha részmódban vagy, akkor azért nagyon oda kell figyelni, mert akkor hajlamos elpörögni mind a 2 kerék adott esetben, és nagyon meglódul ez a gép, de alapvetően ezzel a 3-asra azért el lehet bóckodni, szóval ilyen szempontból oké. Most ami nekem nagyon jó élmény volt, hogy ez a cucc stabil. Ez azt jelenti, hogy ugye az előzőleg tesztelt másik rollerrel, ami nemrég volt a csatornán, ott azt mondtam, hogy 30 km/h fölött én már nagyon instabilnak éreztem, és veszélyesnek. Ehhez képest az Awesome D2, ez 50-nel is stabil,
nagyon jó a rugózás, nagyon jól elnyeli azokat az úthibákat, amiket ugye a budapesti infrastrukturális hiányosságok okoznak, de ilyen erdei, meg offroad környezetben is derekasan helytáll a cucc, tehát minden körülmények között ezt tökre tudtam élvezni ezt a gépet, nem volt benne semmilyen félelemérzetem, ezt lehetett húzni, mint a hülye, de nyilván az van, hogy 50-nel jóval nagyobbat esel, mint 30-al, szóval ne azért húzzad, mert hogy úgyis stabil és nem lesz baj, mert ha viszont baj lesz, akkor nagyon nagyot fogsz vele esni, szóval ez már abszolút nem a kerékpárutakra kitalált cucc, ehhez már kell a jogosítvány, kell a bukósisak, nem árt egy protektoros ruha, hogyha tényleg ennyivel akarsz vele menni, és hát igazából kell rá biztosítás is, szóval ez már az a szint, amit egy ilyen városi robogó is hoz, csak hát ugye jóval kisebb kerekeken gurul, tehát a 10 hüvelykes kerekekkel vagizni a budapesti úthálózaton 50-nel, az nem egy veszélytelen dolog, egy villamos megzavar, egy rosszul elhelyezett kátyú, egy rosszul elhelyezett csatornafedél, szóval mindenképpen azt mondom, hogy nagyon-nagyon észre kell ezt a dolgot használni. Nem javaslom első rollernek, tehát legyen először egy pálcika rollered, egy gyengébb teljesítményű rollered, azon tapasztalt ki, hogy hol vannak a saját határaid, és akkor utána lehet upgrade-elni egy ilyen komolyabb cuccra, mert ez tényleg egy szinttel följebb van, mint az ilyen 100-200 ezer forintos kategória, nyilván annyival többe is kerül. Na, amit még szerettem volna mondani róla, nyilván az ugye a hatótáv. Hát ugye itt nagyot tudnak mondani a gyártók, és az most is így van, 114 km-es hatótávról beszél az Awesome. Szerintem az Eco módban érhető el egy motoros hajtással, síkterepen, és hogyha 60 kg-ot nyomsz a mérlegen. Ha ennél nehezebb vagy, gyorsabban akarsz menni, nem sík a terep, akkor azt mondanám, hogy az 50 km az nagyjából benne van. Igazából az van, hogy ugye az Angvat CS1, ami nemrég volt nálunk, és az 21,6 amperórás aksival volt, tehát nem sokkal kisebb aksival, azzal tapasztaltam egy 45 km-es hatótávot úgy, hogy abban csak egy 1000 wattos hátsó motor van. Ez nem sokkal nagyobb ez az aksi, tehát nem is érdemes elhinni azt, hogy sokkal tovább fog menni. Szóval, hogy miután ez egy erősebb gép, nehezebb gép, éppen ezért nagyjából ugyanazt a hatótávot lehet belőle számítani. Nyilván óvatoskodhatsz, meg spórolhatsz a távolsággal, és akkor ki lehet ezt tolni valamelyest, de összességében azért azt mondanám, hogy ez a 45-50 km az, ami reális, de fogsz vele menni, tehát hogy jó érzés vele menni, mert stabilnak érzed magadat, magabiztosnak érzed magadat, gyorsnak érzed magadat, szóval, hogy ilyen szempontból ez egy teljesen más utazási élmény, mint amit akár egy Kukirin biztosított korábban, vagy amit akár most ugye láttunk az Angvat modelljénél. Ezen komfortos állni. Egyrészt kényelmes, valahogy úgy van kialakítva a trefni, meg a hátsó lábtartó, hogy jó rajta állni, jó a kormánymagassága, jók a markolatok. Én nagyon szeretem a mutatóujjas gáztakart, nekem ezt könnyebb kezelni. Tudom, hogy van, aki meg pont a hüvelykújasot szereti, ez ízlés kérdése. Jók a fékek, mert hidraulikusak, tényleg jól is fognak. Az első pár méteren lesz némi csikorgásod, amíg összecsiszolódik a fékpoffa meg a féktársa, de utána abszolút kezelhetővé válik, és hangtalanul tudsz vele menni. És hát ugye, ami a legnagyobb előnye ennek a kétmotoros, baromi erős kialakításnak, hogy kifejezetten meredek utcákon is marha gyorsan fel tudsz menni. Tehát nincs az, hogy valahol elkezd szenvedni a roller, és azt mondod, hogy el fog jönni az a pillanat, hogy megáll alattad és tolnod kell. Nem találtam itt a környéken olyan területet, ahol ez probléma lett volna. Bementem az erdőbe direkt ide a hegyre, ott már volt olyan meredekségű ösvény, hogy nem tudott fölmenni, de ott sem feltétlenül azért, mert nem volt benne elég erő, hanem azért, mert még a rücskös gumik is kipörögtek mind a kettő, és ezért nem tudott tovább menni előre, mert annyira meredek volt már a terepviszony. Szóval ez egy ilyen mindenre jó cucc, stabil, gyors, jó néz ki, jól működik. Én nem tudom, én meglepően elégedett vagyok vele. Általában ugye mindig fikázni szoktam ezeket a gépeket, mindig szokott velük lenni problémám, mindig vannak valamilyen hibák, amik zavarnak. Ebben az esetben kevés hibát tudok mondani. Az egyik ilyen hiba, hogy nincs első index, az nekem nagyon hiányzik. A másik, hogy ugye a hátsó rugó előtt nincsen egy ilyen sárvédőelem. Tehát, hogyha te nagyon ilyen mocskos területen, sáros területen mész, akkor rá fog menni a hátsó kerékből rá fogja nyomni a sarat a rugóra, ami nyilván hosszú távon nem lesz neki jó. Ide érdemes lenne tenni valamit, vagy gyártotsz valamit hozzá, vagy bármi ilyesmi, és kész. Más problémám nincs ezzel a masinával, a kijelző fényerej még lehetne egy picit erősebb, de egyébként azt mondom, hogy ez egy jól eltalált, jó kialakítású, sokkal minőségibb, mint amire számítottam, sokkal minőségibb, mint az előző Awesome roller, ami nálunk volt, tehát mindenképpen érezhetően fejlődött a gyártó, nyilván árban is fejlődött, ez egy drágább jószág, de azt gondolom, hogy amennyit kérnek érte, ez a gép szerintem annyit megér. Ha érdekel a termék és fontolgatod a megvásárlást, akkor van egy
link, a leírásban meg van az egy kuponkód, és akkor valamennyit lehet belőle csalni. Ha pedig még hasonló videókat szeretnél nézni ezen a csatornán, akkor hát igazából nincs más dolgod, mint a körülöttem felbukkanó gombok közül megnyomod azt, ami a feliratkozásra buzdít, és akkor nem fogsz lemaradni a később érkező tartalmakról sem. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!